Tízkor meleg víz, és ha esik, négykor egy csukott autó. S játszunk egy parti sakkot, s csupasz szemgolyónkat nyomorgatván várjuk, hogy kopognak az ajtón. Mikor leszerett a Lili, uram, mondtam, nem kerteltem, megmondtam a szemébe. Most Albert hazajön, hát hagyd magadra egy kicsit, kíváncsi lesz, hová tetted a pénzt, amit fogakra adott, ott voltam, mikor adta. Mindet húzást ki Lili, és új fogsort csinálta, s azt mondta, hogy nem bírok rád se nézni, és nem bírok én sem, gondolj szegény Albertre, mondtam. Katona volt 4 évig, most mulatni szeret, és ha vele nem lehet lesz, akivel lehetne, mondtam. Úgy lesz-e, azt mondta, úgy szokott lenni, mondtam. Tudom, kinek köszönjem, mondta, s rám nézett. Erősen. Záróra, urai! Ha nincs kedved hozzá, azt mondtam, hogy csak így lesz, akinek kell, ha neked nem, de ha Albert leráz, ne mondtass, hogy én nem szóltam neked. Szégyeld magad, mondtam, hogy ilyen régiség vagy, mert Lili csak 31 éves. Mit csináljak, azt mondta lógó orra, a pirulától van, hogy elhagysam őket, azt mondta. 5 volt már neki, és majd meghalt a kicsi George-tól. A patikus azt mondta, rendbe jövök, de már nem vagyok az, aki voltam. Kész bolond vagy, mondtam neki, s Albert majd nem hagy békét neked, azt mondtam, ott tartasz megint. Miért mentél férhez, ha nem kell gyerek? Záróra, uraim! S vasárnap Albert hozzájött, meleg sonkát ebédeltek, behívtak engem is, hogy a javát forrom együtt. Záróra, uraim! Záróra, uraim! Jaj, szakáló! Őszakáló! Jó éjszakát, hölgyeim, jó éjszakát, drága hölgyeim, jó éjszakát, jó éjszakát. Tűzbeszéd. A folyósátra szétszakadt. Utolsó levélújjak mélyednek be a nedves partba. Szél fut a barna földön mesztelen. Elköltöztek a nimfák. Csak csöndben, édes Temze, még dalomat bevégzem. Nem visz a folyó üres üveget, uzsonnapapírt, sejem zsebkendőt, kartondobozt vagy cigarettacsutkát, se nyári éjek más tanújelét. Elköltöztek a nimfák, s barátaik, a bankigazgatóknak naplopó sarjai elköltöztek, címük se hagyva hátra. Ültem és sírtam a genfi tó vizeinél. Csak csöndben, édes Temze, még dalomat bevégzem. Csak csöndben, édes Temze, nem leszek hangos én sem. De mögöttem hallom hideg húzat, csontzene közeleg, s a kuncogás ültől fülig hasad. A tenyészeten át patkány lophúzott, s a parton vonzolt a nyálkás hasát, míg én a gáztartály körül egy téli estén haláztam a szürke csatorna vízben. S királybátyám vízbevesztén tűnődtem, s királyapámon ki előtte halt meg. Csupasz, fehér testek a puha marton, csontok száraz üregbe dobva, csak patkányláb zörrent évről évre, de mögöttem hallom közelebb érve autókürtök hangja. Sweeney is azzal indul majd Porternéhoz a tavasszal. Porternét a holtsugarok beragyogták, lánya is ott állt, lábukat szódavízbe mossák. Jó szívoa d'enfant, chantant dans la coupole. Éleusz vadkényszer.
nyomszerűtlen város. Egy téli délután barna ködében Eugenides úr, a szmirnai kalmár. Borotválatlanul zsebében mazsola, CIF London okmányai látra. Meghívott zagyvalék franciasággal villás reggelire a Cannon Street Hotelbe. Aztán víkendezni a Metropolba. A lila órán, mikor a szem, a hát, az íróasztaltól felkél, mikor az emberi masina vár, mint taxivár zihálva. Én, Vak Tiréziás, ráncos asszony mellem, vén ember, ki két élet közzi áll. De látom a lila esti órát, amelyben a hajós a tengerről hazaszáll. Haza a gépírónő teára, reggeliét leszedi, begyújt, nyit konzerveket, ablakából kilógnak száradó kombinék, melyeket az alkonyati fény ver. Díványán éjjel ágy, még egy csomó ever, papucs, lejpjen, harisnya, méder. Én, Tiréziás, ráncos csecsüvén figyeltem ezt, és megjósoltam, mi jön még. Én is vártam, hogy jön-e már a vendég. Már itt van. Pattanásos, egy bigésznél praxi, merész szemű fiatalember. Kis ember, kin az önhitség úgy ül, mint Bradfordi milliomoson a cilinder. Az idő most úgy sejti kedvező. A lány evett, fáradt, s unott utána. Elkezdi buzgón fogdosni. A nő nem löki el, ha még nem is kívánja. Izgatott, elszánt, támad már rohambást. Nincs, ami kutató kezét kivédi. A hiúsága nem is vár viszonzást, és a közönyt már élvezetnek érzi. És én, Tiréziás, mindent, ami ez ágydíványon lett, előre éltem. Én, aki ültem téva falai alatt, s bolyongtam holtak közt a mélyben. Egy utolsó, fölényes csókot ad, s a sötét lépcsőkön tapogatódzik. Alig tud már a lezajlott kalandról a lány. Megfordul, a tükörbe néz, homályosan egy percig arra gondol. Túl vagyok rajta. Ez volt az egész. A szép asszony mulat, s azután szobájában maga maradt borongva, gépiesen végig simít haján, és föltesz egy lemezt a gramofonra. És jött felém egy hang a víz felől, végig a Stranden és a Queen Victoria Streeten. Ó, város, város! Hallom néha még egy kocsma mellett a Lower Thames Streeten egy mandolin jóleső hangjanyával. S belül zsivaj, ricsaj, hol a halászok lepzselnek délben, és a Magnus vértanú templomban a falak tündöklő jón fehér s aranyrejtét sugárzanak. Kátrány meg olaj a folyó verítéke. Úsznak a bárkák forduló dagállyal, vörös vitorla szárnyal a súlyos árbócfán szélvédte vidékre. Úsztatnak a bárkák rönköket lefele, hol elmarad Greenwich, el a kutyák szigete. Erzsébet és Leszter itt evezett, hajójuk tatja, aranyos kagyló, vörös meg arany, hirtelen habzó, két parton a csipke, délnyugati szél lefelé vitte, harangok zúgása, fehérlő tornya.